Szeretettel köszöntelek a csatornámon, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és a mai videónk témája a nyulak légúti betegségei. Ugye, ha úgy vagy a csatornámon, tudni kell rólam, hogy 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket. Évente átlagosan 600-800 darab nyúl hagyja el a tenyészetemet, és nem olyan rég elkezdtem fűrjekkel is foglalkozni, főleg japán fűrjekkel. Ez még csak egy próbálkozás, de látok benne potenciált. Ebből még megélni nem lehet. Tehát ebből a gazdaságból itt jelenleg Ukrajnában, Kárpátalján nem lehet megélni, Magyarországon úgy gondolom úgy szintén nem, de semmilyen más mellékországban. Ennek legalább a négyszeresét, ötszörösét kellene évente megtermelni, és megfelelő piacnak kellene, hogy legyen ahhoz, hogy ebből valamilyen szinten egy családot el tudjak tartani. De mikor belekezdtem ebbe a nyulászatba, vagy nyúltartásba, volt mindenképpen egy nagyon fontos célom. És pedig az, hogy szerettem volna népszerűsíteni mindenkinél a nyúlhúsnak a fogyasztását és a nyúltartásnak az előnyeit, hiszen ami nagyon fontos, hogy egy nagyon egészséges és bámulatosan finom hús kerül cserébe a családnak az asztalára. És nem mindegy, hogy azért mit teszünk. Ti is tudjátok, főleg a 21. században, 2024-ben nagyon nem mindegy, hogy mit teszünk. Célja a videónak, hogy segítsem a kezdőknek a munkáját, minden olyan tapasztalatot, éppen ezért a videóimban, amit a csatornáimon most megtalálható, már több mint 80 videó, szeretném átadni nektek azt a tudást, amit az elmúlt 17 évben ugye megszereztem. Természetesen ez nem jelenti azt, hogy mindenben én vagyok a legprofibb, vagy a nem tudom milyenebb, sőt egyáltalán nem tartom magam annak. Hiszem azt, hogy vannak sokkal, de sokkal tapasztaltabb nyúltartók, nyúltenyésztők. Éppen ezért, hogyha ilyenek is nézik az én csatornámat, akkor ha bármibe van észrevételük, hozzászólni valójuk, akkor szeretettel várom a kiegészítőt, vagy hozzászólást, vagy bármit, hiszen mindig tanulhatunk újakat, és én hiszem azt, hogy tanulni kell, és tanulni lehet is életünk végéig, főleg, hogyha nem sajnálják megosztani természetesen az addigi tudásukat, amit ők is megszereztek. Szeretném abba segíteni minden kezdőnek, viszont minden kezdőt szeretnék abba segíteni, hogy ne úgy kezdjétek el, mint én, ne a saját károtokon tanuljátok meg, hogy is jó etetni, hogy is jó itatni, hogy jó oltani, mit kell tenni egy nyúllal, hogyha prüszköl, vagy mit kell csinálni, egyáltalán kell-e vele foglalkozni, hanem igen, legyen itt szépen ilyen 10-15 perces videókra lebontva minden olyan szaktanácsadás, amit esetleg csak állatorvosnál tudnál megtalálni, és sok esetben az egy több ezer forintot is jelent, vagy több 10 000 forintot is egy ilyen kezelés, hogy érdemes abba belekezdeni vagy sem. Én úgy gondolom, ha végignézed a videóimat, akkor látni fogod, hogy mikor érdemes áldozni anyagiakat és állatorvost hívni, és mikor nem érdemes ezzel foglalkozni. Jó, de akkor kezdjünk is bele, hiszen, mint említettem, a nyulak légzőszervi betegségéről szeretnék egy pár szót ejteni. Korábban már volt egy hasonló videóm, de ilyen részletesen nem beszéltem róla, és szeretném nagyon egyszerűen átadni ezt a tudást, ami van. Itt leírtam magamnak egy Excel és egy Word táblázatba, és éppen ezért innen próbálom, hogy szakszerűen tudjam felolvasni, és innen fogom felolvasni nektek lényegében. Bocsánatot kérek érte, de ezeket a gondolatokat muszáj leírni azért, hogy érthető legyen és átlátható legyen mindenki számára. Tehát a nyulak légzőszervi tüneteinek hátterében fertőző és nem fertőző kórokozók egyaránt állhatnak. A nyulak meglehetősen érzékenyek a levegőnek a minőségére. Ezt ugye más videóimban is hangsúlyoztam. Éppen ezért az ammónia, tehát ha nem megfelelően van kitisztítva a ketrec, vagy a por, vagy a dohányfüst, hogyha valaki ott dohányozik a nyúlketrecek közelében rendszeresen, mondjuk ott van a szomszéd teleknek a sarkában, és ott egy kocsma, vagy nem tudom, de lényeg az, hogy penéspórák, ezek mind zavarják a nyulat, és a penéspóra ugye nagyon egyszerűen megtalálható a nyúlketrecbe, főleg azoknál, akik szénával almoznak, vagy például vannak, akik erősebb tisztító szerekkel szokták tisztítani a ketrecet, ide sorolnám a klórt, a hipót, a mosószereket, és nem öblítik ki utána a ketrecet a fertőtlenítés után,
és ezek akár a légutak irritációját okozhatják. Amúgy semmiféleképpen nem tanácsolom se a klórt, se a hipót, se egyéb más ilyen vegyszereket a nyúlketrec tisztítására. Érdemesebb inkább beszerezni patikában az igazi ilyen kórokozó ölőket, nem sokba kerülnek, sokkal egészségesebbek a nyulak számára, mint ezek a vegyszerek. De ugyanilyen tüneteket produkál például egy nyúl esetében, tehát a prüszkölést, vagy akár orrfolyást is. Első ránézésre például a széna, a szőr, az alomanyag nem megfelelő használata, tehát akár a poros szénától elkezd a nyúl prüszkölni. És akár kialakulhatnak ennek a szövődményeként, és tehát nem a szénától, hanem természetesen, hogyha valódi betegség van a nyúlnál, különböző légúti panaszok, tehát daganatos elváltozást okozhat a nyúlba, és sok esetben még akár idősebb nyulaknál allergia is kialakulhat. A fertőző kórokozók közül a leggyakrabb és a legveszélyesebbek egyike a Pasteurella, illetve a Bordetella nevű kórokozó, ugyanis ez, ha bekerül a légútba, és ott betelepszik, hát onnan aztán kiirtani nem lehet. De egyéb baktériumok és vírusos betegségek is, mint például a mixomatózis vagy az RHD1-es is járhat légzőszervi tünetekkel. Annyi csak a különbség, hogy a mixomatózisnál ugye 60-40 az elhullási arány, és a nyúlpestisnél pedig 100%, tehát ott, ha fel is tűnik neked, hogy valamilyen légzőszervi probléma van, az már ugye meg is fog dögleni. Tudni kell a nyulakról, hogy orr-légző állatok. Tehát ők kifejezetten azok az állatok, akik normál esetben csak és kizárólag az orrukon keresztül veszik a levegőt. Pont ezért fordulhat elő, hogy akár egy felső légúti probléma is komoly légzési nehézségeket okoz náluk. Ugye nyugalmi, ha otthon mikor fekszik a nyúl, és közben megméred a légzés számukat, bár nem kell megmérni, mert ez meg van mérve már, percenként 30 és 60 között mozog, és nem szabad, hogy semmilyen zörej hallatszódjon, mikor légzik a nyúl. Tehát mikor lélegzetet vesz. De viszont ha azt veszed észre, hogy bármelyik nyuszid a száján keresztül veszi a levegőt, az viszont már súlyos oxigénhiányra utal. És ilyenkor már vagy állatorvosi segítségre van szükség, vagy valamilyen gyógyszeres kezelésre. Na most leggyakrabban ugye milyen tüneteket hallhatunk? Prüszköl a nyuszi, de figyeljünk oda, hogy ez prüszkölhet a szénától is, tehát nézzük meg az alomanyagot, vagy a szalmát, amit alátettünk, szuszogó hangot adhat ki, szörtyögés, sípolás jöhet a tudejéből, viszont ha már az óra is elkezd váladékozni, ha csak sima váladékozás, az még elmegy, de hogyha ilyen fehérkés, ilyen fehér, ilyen takony, ilyen genyszerű jön ki az órából, hát ott már baj van. Ugye főleg súlyosabb esetekben még a nyúl elkezdi így a mancsával így piszkálgatni is az órát, vagy a szemét, és akkor ilyen a szemből is könnyek jöhetnek ki, tehát a szem is elkezd váladékozni, és akkor van baj a legjobb, amikor jön a gyengeség, tehát a nyúl látszik az, hogy egy hatalmas nagy nyúl, megmozgatod, és szinte, mint egy öreg ember, így dőlne elfele, alig bírja megtartani saját magát, akkor nagyon sürgősen tenni kell valamit, és hogyha a fogyás indul be nála, vagy étvágytalanság, mert ha a nyúl nem eszik, nagyon sokáig képes még élni étel nélkül, és lényegében víz nélkül is, de olyan szinten képes lefogyni, hogy azt egyszerűen az brutális. Na most amennyiben a felső légút gyulladása a középfűre is átterjed, ott idegrendszeri tüneteket okoz. És ennek a következménye szokott lenni, amikor a nyúl így oldalra tartsa a fejét, biztos találkoztatok már olyannal, egyik percre a másikra, és elkezd így maga körül körbe-körbe forgolódni. És sokszor a végeredmény egy elhullás is lehet. Ez azt jelenti, hogy átterjedt az idegrendszerre maga ez a vírusos fertőzés, és nagyon ritka, hogy a nyúl ezt túlélje. Ugye maga a Pasteurella egy meglehetősen elterjedt kórokozó, cseppfertőzéssel és közvetlen érintkezéssel, vagy ragályfogó tárgyak útján fertőződhet. Tehát úgy is tudjuk továbbvinni a fertőzést, hogy egyszerűen megsimogattuk azt a beteg állatot,
vagy szénát adtunk be neki, és közben hozzáért a kezünkhöz, és a következő szénázásnál a másik nyúlnak egy az egybe a kezünkön átvittük ezt a betegséget. De ha csak egy légy rászáll, vagy egy szúnyog egyikről a másikra, akkor viszi automatikusan tovább. Tehát éppen ezért nagyon-nagyon fontos, hogy figyeljünk erre oda. De érdekesség még ennél a betegségnél, hogy az állatok döntő hányada tünetmentesen hordozza a kórokozót. Tehát szinte minden nyúlba megtalálható. Érdekes, ugye? Viszont nincsenek tünetei. De a tüneteket az kiválthatja, tehát valahogy, hogy nem hoztál be fertőző állatot, vagy tünetmentesek az állataid, mert már meg vannak fertőzve, nem okoz náluk semmilyen problémát, semmilyen betegséget, egyszerűen lappang bennük a betegség, viszont elindul egy ilyen, hajlamosító tényező. Ilyet kiválthat például a szomszédban rendszeresen bömböl a zene, ahol eddig mondjuk nem bömbölt, és most minden héten megy a buli, nem tudom báró, vagy megjelennek rákcsálók a ketrecben, vagy rossz a légminőség, ugye olyan ketreced van, amiben nincs megfelelő belmagasság, nem süt be a napfény, mondjuk egy lyukba van a te ketreced, egy ilyen régi disznóba van beletéve, és még ott is csak alig süt be a napfény. Rengeteg olyan ketrecet láttam videókba, hogy csodálkozok, hogy a nyúl szinte még fényt se lát, és a gazda úgy gondolja, hogy ez tökéletes az ő számára. És egy ilyen fekete lyukba tartja a nyulát élete végéig, és ugye a nyul az ilyen csapzott, ilyen a szőre is sok esetben láttam valamelyiknél, hogy olyan rühes, meg és a többi. Tehát borzalmas. És évek óta itt tartják a nyulakat, tehát azért ezekre figyeljünk oda mindenképpen. És tehát maga a baktériumnak még az érdekessége, hogy mélygyulladást is tud okozni, tehát egy fiatal nyúlnál, vagy akár egy-két éves nyúlnál is, és hogyha volt egy ilyen mélygyulladás egy nyúlnál, akkor ne lepődjünk meg, vagy ne csodálkozzunk, hogyha nem akar fialni, mert már nem is tud. Értitek? Tehát kérdezik többen, hogy miért van az, hogy mi a bajom a nyúllal, egy jó minőségű nyúlról beszélünk, tehát egy tenyész nyúlról, de hiába pároztatom, folyamatosan felveszi a bakot, de soha nem fial le. Hát ez is állhat a probléma mögött. Tehát ilyenkor én mindig azt tanácsolom, hogy bármilyen szép nyúlról beszélünk, amelyik nyúl már nem gazdaságos, ezt ki kell vonni a tenyésztésből. Minél hamarabb, nem kell sajnálni, egyszer, kétszer, háromszor max megpróbáltad, nem lett belőle szaporulat, tehát pont a lényegét nem hozza észre. Egy nyúlnak a lényege, hogy egy évben meg sokszorozza önmagát, legalább 3-4 almot fialjon, de ha 5-öt az még jobb. Ha ezt nem hozza ezt az eredményességet, és nem neveli fel a kicsiket, akkor ott ne sajnáljuk, ne tartogassuk, kivéve, ha hobbi célra tartjuk természetesen, de a hobbi célra meg ugye teljesen ott az ember nem akar évente 5-6-szor fialtatni, még egyszer se sok esetben. Tudni kell erről a betegségről, a paszterolózisról, hogy egy nagyon makacs fertőzés. Az antibiotikumos terápiával is csak tünetmentessé tudjuk tenni az állatot, és a kórokozó, ha bejutott a szervezetbe, egyszerűen lehetetlen kiirtani a légutakból. Egy lehetőség van, ugye lekezelni antibakteriális kezeléssel, antibiotikumokkal, megvárni azt a türelmi időt, hogy szépen a nyúl egészségesen fejlődjön, és aztán le lehet vágni ezt a nyulat, és magas hőfokon minden gond nélkül el lehet készíteni. Amit én ilyen esetben szoktam javasolni, minden olyan állatnál, ez nálam alapszabály, hogy amit én levágok, és amiben úgy vettem észre vágás pillanatában, hogy nem volt 100%-osan egészséges az a nyúl, tehát akár, nem tudom, picit le volt fogyva, nem úgy növekedett, vagy azt veszem észre, hogy a májába ott van ugye a kis fehér kis giliszták, meg minden, tehát maga a kokcidózis, mert nálam is előfordul, tehát szinte lehetetlen olyan nyulászatot tartani, higgyétek el, ahol ez valahogy ne forduljon elő, minimális mennyiségben mindig elő fog fordulni. Jelen esetben, amit az idén vágtam, nagyon jó az idei évem, ilyen értelemben, mert minden, azt mondom, 10 nyúlból, vagy inkább minden 20 nyúlból egynél fedeztem fel csak a májába a kokcidózis tüneteit, tehát jók voltak a gyógyszerek, amit megelőzésre használtam.
Itatás, ugye, amit mondtam, Bikox, Trisulfon, vagy ehhez hasonlók, de na, lényeg a lényeg, visszatérve az egészre, hogyha én ilyet találok, én a belső részeit mindig kidobom a nyúlnak, tehát a májat is, még ha egészséges is a mája, de a nyúl nem úgy viselkedett, tehát nem volt szándékosan, én azt mindig kidobom, én azt abban nem foglalkozok. Úgyhogy erre figyeltek ti is oda, de ti döntsétek el saját magatok, hogy amit levágtok azzal, mit fogtok kezdeni. De nagyon fontos, hogy az állatoknak éppen ezért olyan ketrecet építsünk, amit ugye egy korábbi videómban is tanácsoltam, tehát vegyük mindig figyelembe, hogy mekkora nyulat szeretnénk tartani, annak a nyúlnak mekkora az alomlétszáma, tehát figyeljük arra, hogy amikor jó, hogy most egyedül elfér kényelmesen a ketrecbe, de ha anyanyúlról van szó és megfial, és ugye legalább 1,5 hónapig egybe lesz a kisnyulakkal, akkor se legyen olyan dömping, tehát akkor se legyen nyomorúság a ketrecbe, hogy annyira egymás hegyén hátán vannak a leválasztásig, hanem bőségesen legyen meg a hely. Én úgy gondolom, az előző videómban, ami a ketrecépítéssel kapcsolatos, adtam tippeket, de mindenki természetesen saját igény alapján alakíthat még ezen. Hát röviden és tömören ennyit szerettem volna elmondani. Ha új vagy a csatornámon, akkor kérlek iratkozz fel, de és ha tetszett a videó, akkor oszd meg és lájkold, és mások felé is juttasd el, és szeretném, hogyha tagok is lennétek, hiszen a tagsággal is támogatjátok a munkámat a későbbiekben is. Ugye, ha megnézitek, nagyon kedvező tagsági lehetőségek vannak, szinte fillérek, nem is kimondhatatlan összegek, viszont rátok van bízva, hogy szeretnétek ezzel támogatni. Ha nem, akkor is ez már nagy támogatás, hogyha kommentet írtok, vagy kérdést tesztek fel, én azt is megköszönöm. Köszönöm a figyelmeteket, további szép napot, sziasztok!